Na szóval, ez a konyha. Itt történt ez a digitalizálás. Ehhez mindössze kellett ez a régi terráriuma, illetve akvárium először a teknőseimnek, majd csigáimé volt. Sajnos a csigák kihaltak, a teknősöket meg elajándékozták szüleim. Na. Az elv az volt, hogy a könyvet mindig lapoztam, ide szorítottam pontosan, és le lett fényképezve ebből az irányból. Kap egy kis fényt persze. Ez lesz az. Tehát ugye mindig ide raktam, és le lett fényképezve erről az állványról. Ugye, hogy ne tolódjon el, nem mászol az asztalról. Itt egy léckét gyorsfogóval, vagy nem tudom minek hívják ezt. Megakadályozta ebben. És egy fantasztikus pauszpapírral meg van szórva a fénye a lámpának. Feldolgozások persze már itt történt a gépen. Hát ennyi volt nagyjából.